És most a következő filmünk Lili Ébert történetét 2021. októbere óta követi a Heti Napló. Berec Péter a TikTokon figyelt fel a magyar származású Londonban élő holokauszt túlélőre, aki már akkor sok százezer követővel rendelkezett, és tényleg egy szempillantás alatt lett a TikTok egyik legmeghatározóbb figurája. Több millió rajongóval vagy követővel. Sok mindent tanultunk mi is tőle, és nagyon vártuk 2023. december 29-ét, azaz Lili Ébert 100 éves születésnapját. Na ez az, aminek Szafta igazán örülni fog. Imádja a virágokat. Nagy az öröm 2023. december 29-én Londonban, Golders Greenben. Korán reggel csomagot hozott a futár. No de tényleg nem akárkitől. A gyönyörű csokor mellé egy levél is érkezett. Nem megy bele? Hozzak egy másik keretet? Ez nem jó, nem akarom, hogy meggyűrődjön. Várj, hozok egy másikat. Kedves Lili, szerettem volna egy személyes levéllel felköszönteni Önt 100. születésnapja alkalmából. Nem tudom kifejezni, hogy mennyire csodálom az Ön kitartását és lelki erejét. Bízom benne, hogy ma nagyon boldog napja lesz családja és barátai körében. Ez a csokor a királytól érkezett. Várj, hogy kitől? Hát a királytól. Ez gyönyörű. A telefonvonal túlsó végén lévő rokonok is csak nehezen hiszik el, hogy még harmadik Károly brit király is gondolta ma 100. születésnapját ünneplő Lili Ébertre. Az egész család nagyon régóta készült erre a napra. Nagy most a sietség. A dédunoka és anyukája azon dolgoznak, hogy minden tökéletes legyen, mire megérkezik Lili és a vendégsereg. Nagyon sokan szeretnék felköszönteni a magyar származású holokauszt túlélő dédnagymamát, aki már a TikTok sztár lett. Tudják, őt már több mint 2 millióan követik az interneten. Pár utcával odébb is nagy az izgalom. Marika, Lili Ébert magyar ápolója segít készülődni a születésnaposnak. Lili néni nagyon várja már a 100. születésnapját, és nagyon sokat javult, mióta hazajöttünk a kórházból. Volt 4 stroke, ugyebár, és abból felépülni 2 csípőtörés. Hát számomra ez csodálatos, hogy ő ennyire pozitív egy személyiség. Kezdem a történetet az elején. 2 nappal korábban érkezem Londonba, mert féltem, nehogy töröljék a járatunkat a szilveszteri csúcsforgalomban. Elkészítem az ilyenkor szokásos, amolyan kötelező, de mégis megúrhatatlan turistafotókat. Rengetegen utaznak ilyenkor Londonba a világ minden tájáról. A Westminster környékén konkrétan alig lehet mozdulni. A szilveszteri tűzijátékra pedig már hónapokkal korábban elfogytak a jegyek. Én is ünnepelni jöttem, de nem az új évet. Lili Ébert családja meghívta a Heti Naplót a dédnagymama 100. születésnapi partijára. Elképesztő még kimondani is ezt az életkort. Elhatározom, hogy újra járom pontosan azt az útvonalat, amit 2,5 évvel ezelőtt az első forgatás előtt tettem meg. 2021. októberében kezdődött ugyanis ez a történet a Heti Naplóban. Izgatottan sétáltam akkor a Tower Bridge-en. A 97 éves Lili Éberthez siettem, aki több mint fél éves szervezés után Magyarországról először a Heti Naplónak adott interjút. A történetre emlékeznek. Lili a koronavírus járvány okozta kijárási korlátozások miatt nem tudott iskolákba járni, hogy előadást tartson a holokausztról. Pedig az auschwitzi koncentrációs táborban megfogadta, ha túléli a tábor borzalmait, ő elmeséli a világnak, mi is történt ott valójában. Ebben segített a dédunoka, Dov, aki felvitte a dédnagymamát a fiatalok legnagyobb közösségi oldalára. Lili minden kérdésre őszintén válaszolt, bármennyire is nehéz volt számára. Ez volt az otthonom, és azt elzsabolták. Engelman Lívia 1923-ban született Bonyhádon. Csak 20 éves volt, amikor családjával együtt Auschwitzba deportálták. Édesanyját, Berta és Béla testvérét gázkamrában ölték meg a nácik. Mengele doktor őt és 2 húgát kényszermunkára küldte. A több hónapos szenvedés után amerikai csapatok szabadították fel őket, majd Lili Londonban kezdett új életet. Fél évvel az első filmünk után ismét a brit fővárosba utaztunk. 2022. áprilisában a magyar nagykövetségen Lili átvette a legnagyobb állami kitüntetést, a Lovagkeresztet.
Kumin Ferenc nagykövet akkor elmesélte, hogy a kitüntetés odaítélésében bizony a Heti Napló riportjának is nagy szerepe volt. Majd Lili állapota nagyot romlott. Elesett, eltört a lába és a csípője, és több sztrókot is kapott, aminek köszönhetően a látását elveszítette. De ő ezek ellenére sem adta fel. Sőt, a család mindig azt mesélte nekem, hogy sosem hallották még Lilit panaszkodni. Nyáron a kórházban látogattuk meg őt, hogy átadjunk neki egy nagy ajándékot, amiről mindenki azt hitte, hogy megsemmisült. Egy bonyhádi régiségkereskedő, Brauer Zsolt és felesége Erika a filmjeink után megtalálták Lili Ebert Auschwitzban megölt Béla testvérének zsidó bibliáját. Megszerveztük a nagy találkozást, a család elutazott Magyarországra, hogy átvegyék a felbecsülhetetlen erekét. Nézd, ott a neve héberül. Engelman. Ugye? Igen. Igen, ott van, hogy Ben-Sion Engelman. A kisfiú emlékéből semmi nem maradt, még egy fénykép sem. Csak ez a kicsi könyvecske, amiben ott szerepel Béla aláírása és bélyegzője. Lili örömmel leírhatatlan volt. A Heti Napló története júliusban az egész világsajtót bejárta. A Sky News, a BBC, a Washington Post és az Euronews is beszámolt a bonyhádi csodáról. Most a te kezedben volt. Ez neki volt a kezedben. Ebben tanult. Látod, ez az élet. Igen, mamki. Ez pedig már újra jelen. Már csak az utolsó finomítások zajlanak. Minden a helyén, a családtagok is sorra érkeznek. Mindenki Száftát várja. A családban ugyanis így szólítják Lilit. A Száftá héberül nagymamát jelent. Lilinek a történtek ellenére sikerült új életet kezdenie. Már a 3 gyermeke, 10 unokája és 36 dédunokája van. No, végig a laptopja előtt ül. Ő fogadja a köszöntéseket. Lilinek ugyanis sorra kívánnak boldog születésnapot a követők, világsztárok és parlamenti képviselők. Még Boris Johnson, az Egyesült Királyság volt miniszterelnöke is videóüzenetben köszönti Lilit. Sőt, az izraeli nagykövet is bejelentkezett, hogy a nap folyamán szeretné személyesen felköszönteni Lilit, majd pontosan 11 órakor megérkezik az ünnepelt is. Száftá, benne vagy az újságban. Rólad ír a Times, a Telegraph és a Daily Mail is. Tényleg, ezt még nem is meséltem. Lili születésnapjának híréről minden nagy angol újság külön cikkben emlékezett meg, és még Anglia legnézettebb reggeli műsorában, a Good Morning Britainben is felköszöntötték Lilit a műsorvezetők. Mi sosem gondoltuk, hogy a történtek után egyszer megérjük majd ezt a napot. Dédnagymamám 100. születésnapját. Ő sem gondolt erre. Ahogy azt sem gondolta, hogy túléli Auschwitzot, és egy ekkora nagy szerető családot fog alapítani. Ez a nap bizonyíték arra, hogy ő valóban egy túlélő. Manapság olyan sokszor használjuk a túlélő szót. De Lili tényleg az. Egy nagybetűs túlélő, aki mindig mosolyog, aki mindig mindenben a pozitívumot látja, és mindig jobb és jobb dolgokat akar elérni az életben. Számára minden nap ajándék. Every day is a miracle. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Mama. Happy birthday to you. Hány éves is vagy, Száftá? Én csak 18 éves vagyok. A napokban valaki megkérdezte tőlem, hogy mit fogok adni Lilinek a 100. születésnapjára. Leültem és azon gondolkodtam, mit lehetne vásárolni egy olyan embernek, akinek már megvan mindene, a tárgyak pedig egyáltalán nem fontosak a számára. Aztán rájöttem, hogy mi vagyunk az ajándék, és olyan jó látni a mosolyt az arcán. Lilihez folyamatosan érkeznek a vendégek, nem csak rokonok, hanem a szomszédok is. Mindenki sorban áll, hogy boldog születésnapot kívánhasson. Nagyon szeretem a zsidókban azt, hogy bármikor, bármilyen helyzetben képesek dalra fakadni. Egyáltalán nem szégyellősek egymás előtt. A dalokat egészen kiskoruktól tanulják. Mindig meghatódva nézem ezeket a családi jeleneteket. Hálás vagyok a bizalmukért, hogy megörökíthetjük ezeket a pillanatokat. Mert számomra erről szól igazából Lili Ebert története. A holokauszton és az egymás iránti elfogadáson túl mást is lehet ettől a családtól tanulni. Ez a történet a Heti Naplóban mindig is egy több generációs szerető családról szólt, akik mindent megtesznek azért, hogy szeretett nagymamájuk, dédnagymamájuk minden tőlük telhetőt megkaphasson. Pedig az utóbbi hónapok nagyon nehezek.
A Hamász terroristái október 7-én megtámadták Izraelt, azóta az ország háborúban áll. A terroristák túlszokat ejtettek, és rengeteg embert megöltek. Lili családjának egy része most is Izraelben él, ők a háború miatt nem tudnak szávtával ünnepelni. Sok átalvatlan éjszakán vannak túl. A világban újra felerősödött az antiszemitizmus. De most egy nap erejéig felejtsünk el minden rosszat, majd csak a pozitívumokra koncentrálunk. Időközben az Egyesült Királyság izraeli nagykövete is befut, hogy személyesen köszöntse fel Lilit. A zsidóknál amúgy van egy mondás, Mazel Tov 120, ezt éneklik most is. Ők nem azt kívánják, hogy valaki 100 évig éljen, hanem azt, hogy 120 évig. De végre én is sorra kerülök. Itt az ideje köszönteni a születésnapost. Lili, én nagyon boldog születésnapot kívánok önnek. Köszönöm szépen. Tessék még vigyázni nagyon magára. Fogok próbálni. Megígéri? Igen. És megtartani, amit ígértem. Hogy jó ember, jó életet élni. Lilinek minden alkalommal elmesélem, hogy Magyarországon nagyon sokan szeretik őt. Nem csak én készültem ajándékkal, hanem a bonyhádiak is. Alig fér be a bőröntbe a sok csomag. Drága Lili néni, minden bonyhádi nevében szeretettel köszöntöm Önt 100. születésnapja alkalmából. Isten éltesse sokáig. Kedves Lili néni, Bonyhádról nagyon boldog 100. születésnapot kíván a Brauer család. És Isten éltesse sokáig. Drága Lili néni, Bonyhádról köszöntjük születésnapján. A jó teremtő továbbra is őrizze meg egészségben, boldog életben. Mazel Tov. Köszönöm. És mit üzen az embereknek, Magyarországon, meg bárkinek? Mit üzen? Nem kívánok semmi más, csak azt, hogy tudjunk élni egymással békességben és boldogságban. És nincs senki nem jobb, mint valaki más. Csak másképp gondolkodunk, az az egész különbség. De egyikünk se jobb, hogy rosszabb, mint a másiké. Here I have my nice family, my daughters, my son. Végezetül szeretnék önöknek megmutatni egy számomra nagyon kedves felvételt. 1980-ban készítette az amerikai filmrendező Steven Spielberg alapítványa. Lili, az ő gyermekei és unokái láthatóak a videón. Sokszor megnéztem ezt a felvételt a budapesti Holocaust könyvtárban az első forgatásunk előtt. A megható videón a család körbeállja Lilit, hogy egyesével elmeséljék, ők mit szeretnek szávtában, mit tanultak tőle. Arra gondoltam, itt az ideje ezt a videót újraalkotni, méghozzá pont a 100. születésnapon, immár a dédunokákkal együtt. Ezt a felvételt most is Lili lakásában készítettük, pont mint 43 évvel ezelőtt. Szeretnék köszönetet mondani édesanyámnak, hogy ilyen gyönyörű családot teremtett, és hogy mindig mindent megtett értünk. Én megtanultam Szávtától, hogy értékeljem a legkisebb dolgokat is az életben. Történjen bármi, Szávta sosem adja fel. Szávta mindannyiunknak megmutatja, hogy mindig van fény az alagút végén, mindig van remény. Szerencsések vagyunk, hogy egy ilyen példaképünk van. Ez a legnagyobb ajándék, amit kaphattam Istentől, hogy gyönyörű gyermekeim, unokáim, dédunokáim vannak. Köszönöm! Thank you, Szávta. Amen. A többi maradjon a családi archívum titka. Thank you, Hashem. La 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 la. Thank you, Hashem. La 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 la. Thank you, Hashem. Thank you, Hashem. Ez volt a legkülönlegesebb és a legnagyobb születésnapi parti, amin valaha jártam. Olyan jó lenne, hogyha Lili Ebert üzenetét végre tényleg megfogadná a világ, és békességben tudnánk együtt élni.
Drága Lili, Isten éltesse még sokáig, és tudja, hogy ha jövőben Londonban járok, biztosan meg fogom látogatni. Mazel tov. A Heti Naplóban Londonból Berec Péter riportját látták. És én is nagyon boldog 100 éves születésnapot kívánok, drága Lili. Találkozunk ugye akkor a 120 éves születésnapon, én akkor még csak ropogós 76 éves leszek. Éljük meg mind a ketten.